Sziasztok gyerekek! A Zöld Kör nevezetű csoportban föltették egy asztrológusnak az elemzését, amelyben ugye az ős principiumok, ős elvek kapcsán magyarázza el a koronavírus járványnak a működését. Mondjuk úgy, hogy a két ős principiumról van szó. Az egyik a Szaturnusz, a ridegség, merevség, tartóság, elhatárolódás és a megszorításoknak az ős principiuma és bolygója. A másik a Jupiter, amelyik a kiterjedés, a burjánzás, ugye a Szaturnusz az Bak jegyhez kapcsolódik, a Jupiter a nyilashoz. Na most ugye az egyik, hogy megszorítás, a másik, hogy burjánzás, hát ebből azért egy kis fantáziával össze tudja tenni az ember magának, hogy járvány és megszorítások. Na most ugye a bolygó állásokból ő tud ilyen egyfajta előrejelzést adni, hogy március végén lesz egy csúcs, aztán áprilisban is még ugye eléggé a csúcson lesz a helyzet, tehát a kettő együtt lesz. Aztán utána lesz egy kis május, júniusban egy kis nyugalom, lehet egy kis levegőt venni, és aztán július, augusztus, szeptemberben megint lesz egy nehéz időszak, és végül ugye december vége felé, közepe után fog lezárulni az az időszak, amelyik tavaly, legalábbis ugye az asztrológiában tavaly december 9-én kezdődött, és hát valószínűleg a, a Földön is. Na most, aki jó barátságban van a Szaturnusszal, tehát ugye a bakjegyűek, skorpiók, akik bírják a megszorításokat, azok viszonylag könnyen át fogják vészelni. Aki ellenben ellenáll, mondjuk a vak antipodálisa, a rák, aki ugye elutasítja ezt a principiumot, azzal energiát ad át neki, és ezzel még erősebben fog hatni rá. Tehát itt az elfogadása és a nem ellenállás, ami egyébként Jézus tanítása, ne szálljatok szembe a rosszal. Az a gyógyszer, és eszembe jutott Eliphas Lévi verse, amit ugye Torvald Detlefsen könyvéből olvastam, és ő is idézte, hogy jaj annak, aki nem tud és nem akar szenvedni, elsodorják azt a fájdalmak. Az élet közepén olyanok leszünk, mint a tengerbe dobottak, vagy úszunk, vagy meghalunk. Tehát úszni kell, hogy a felszínen maradjunk, de nem ár ellen, és nem érdemes sok energiát, sőt minimális energiát is fektetni abba, hogy küzdjünk ellene. Persze, hogy az ember vesz élelmiszert esetleg, jó, hát nem 1 kiló lisztet, hanem vesz 3-at, vagy 5-öt, de ne 50-et, vagy 150-et, és persze kezet mosunk, ezt is megtesszük, de ne engedjük be az egészet a lényünkbe, a félelemmel, mert a félelemmel csak tárt kapukat adunk, és minél inkább akarjuk eltolni magunktól, annál több energiát adunk neki. Nyitva és készen kell állni arra, hogy ha igen, akkor legyen meg a Jóisten akarata. Ez a legbiztosabb védelem, gyerekek, mert akkor a Jóisten kezébe helyezzük magunkat, és ő a legbiztosabb várunk. Sziasztok, gyerekek!